A gördülő talpú cipőket a gyógyászatban a század eleje óta eredményesen használják. Az instabil cipők alkalmazása óta már eltelt annyi idő, hogy legyen elég tapasztalatunk a cipők viselésének következményeiről. Dr. Kökényesi Imre 1994-ben szabadalmaztatott számítógépes, optikai talpvizsgáló találmánya mérföldkő volt a lábgyógyászatban. Napjainkig mintegy 500 000 páciens lábát megvizsgálva páratlan tapasztalatokat gyűjtött. Ezen tudás birtokában több mint 2 évvel ezelőtt a Watts márkával karöltve elindult az a fejlesztés, amelynek eredménye az egyedülálló Rollstep cipő. Közismert, hogy a gördülő talpas cipők viselése előnyösen befolyásolja a testtartást, edzi a hát- és farizmokat, jót tesz a térdeknek, és igen erőteljesen tréningezi a lábszárizmokat. Számítógépes, digitális felvételekkel elemeztük az instabilitás következményeit a lábra. Vizsgálati eredményeink alapján fejlesztettük ki azt a speciális, gördülő talpas cipőbe való betétet, ami a Rollstep lábbeliket kiemeli a többi hasonló termék közül. A Cross Control talbetét hatására a láb saját izmai is állandó inger alatt vannak, ezáltal edződnek. A harántboltozat helyreáll, a talp teljes felületével az alaphoz támaszkodva megfelelő ingereknek van kitéve, így a láb izomműködése folyamatosan biztosított. Ezek hatására a láb képes lesz a fájdalommentes, könnyed járásra. A Cross Control betéttel lesz tökéletes a gördülő talpas cipők új generációja, a Rollstep.